Jos se sinä teit vaan, on sellaista kelarosta vaan. Viva tukkaa leikkaa tuppaa, kautu täysiksi tuppusta. Eli kun voit musta mä reppu, on jo fyö musta täytyy. Mä käytty pakli fäätyy, ja sitten on mun musta fäimö. Täytyy ottaa vinkit tilat, tu täysik, no mikä kysyrän. Älä tvesik musta koronaan, mä jää sitä vähän pitää suostumaan. No miettäkää myös sinä, mä tistelen tätä mä kvisetän. Tu musta on todellitski viettää, enkä mä keikki vielä vähän seinään. Tää jättä fyrän suutpuol, väkkäräkä dykkoon muutpuol. Hurbo liipii tykvääröt, näistä on vähän pitää väärhot. Tätti vielä färöt, näet yritti ja täärät. Usää linnan te väännöt, voi silt passu meinaa säädöt. Chubisnak Shani Savas, Chubi mindenkinek. Mi vagyunk a tudásék, elég súlyos arcok. A lelkünkben meg ott vannak a gettóból a karcok. Itt van Antinem, hé-hó, mögötte a sok nénó. Egyenesen karátról jöttem át a nyárból. Elég volt a magányból, meg a sok utcai vagányból. Állomási csavargók, a dudás Antinem elkapcsolt. Autival járok, a Tibi meg lambóval. Elkaparunk benneteket a tetve saras hóval. A zsuki meg majd beinti a testeteket szóval. Szerep, reggélek, reggélet, nem félek. Abból a szarból nem kérek, na pont a jönnek itt a nagy pénzek. Bármi gondban elintézem, elég drága lett az ízlésem. A nélkül hozd a piacra, hogy megkérek, hogy legyen már az igényem. Felkultunk a csúcsra, nézd meg, a hírnéktől vagyok én már részeg. Dudásség fele, minden nem élek, sok lett az irigyűn, de tényleg. Túl sok lett az el rímben, de nem baj, mert így rímel. Ha nem tetszik a faszom, vedd be, meg látod, fizetsz is majd érte. Tanti lett az én tettélem, ha bajba kerül, megvédem, hogy belinkáljál, nem kértem, aztán 50 is már beértem. Ilyenek a tudásség, ha baj van, akkor nincs fék, neked viszont lőttek. Szinte látom, megjött az értesítést, Tomika. Hova menjek, dolgom van. Szavasz, Pintókám, hát mi a helyzet? Túl sok lett az el rímben, de nem baj, mert így rímel. Ha nem tetszik a faszom, vedd be, meg látod, fizetsz is majd érte. Attól. Most itt a krét. Majd beszélünk róla mindjárt. Mennyi esítő? Csubizd a kubul. Rágába a faing géppel, hát te QRP-zni kéne már, nem? Ha nem vagy még a szerveren. Főleg a maugri, vannak dolgok, amiket most sem értek. A bandák miért megint húsokat mérdek? Nincsenek az utcán rejtélyes alakok. Cserébe mindenki árulja a falatot. Étterem mafia, mindenki vágja. Kalória háború ennek a zára. Benne vagyok az iparban régóta játszva. Mesterfokozatra mentem a csúcsra mászva. A hős utca nektek, maradjon meg etalon. Ugyan ez a stílus, komolyan, mint nyugaton. Gurinak a lányát, meg fogom szerezni. Kerek kívánsága volt. Nem pedig habisztés. Betépek a képbe, a bunk csőre töltve. A hős utca bajnok már régen van döntve.
Nem kell a rinya, s nem kell a feszkó. Ha szívozol neked szopó állat a dresszkót. Fegyverek, jólóvés a cucc a zsebemben. Keresnél, megtalálsz az edzőteremben. Rosszak a róik, a pokorra mennek. A bosszunktól csicska, az Isten sem etnek. Kopók, a zsekkák, a jardok a nyomomban. Az erő a véremben és minden soromban. Választatsz, elbújsz, megszoksz, hogy fekszel. Jó nagy a gödör, minden inasnak lesz hely. Megjöttünk magad, vigyázba vágjad. Hogy itt neked lapjut, a szíjába vártad. Gyarló az ember és bűnös az élet. A nagyobb kutya baszik, ennyi a képlet. Fel. Én tukatom önmagamat, majd az vonja segítenek megoldani gondjaimat. Jött medbe támadás, lám, akkor is számíthat. Szóval nem is jöhet más, akkor is tartom a hátamat. Én is elválom tőle azokat, amit én megtennek érte. Itt kell az élet, magadat kell, hogy felfogd észel. Így szok az ember vészel, ezzel a veszéllyel. Addig van életed, míg a nyújtsz a készszel. És ha megszerezed, már mehetsz vissza fleszel. Mászok meg, nosztalgiázol, elviszel. És lépét túlva helyre viszel. De ideje lépni a véget, teljesen nem veszel. Az államod szöveget egy jó kis fleszel. Akasztja le. Este leszállt az éjjel, tudásék tudom, tele vannak pénzzel. Ne kérdezd fel őket, ha jót akarsz magadnak. Ők a legnagyobb akar, csinálnak, amit csak akarnak. Beindult a biznisz, a tudás lekondéve. A sláger gyárnak, ő soha nem lesz vége. Eladom a lambomat és veszek még kettőt. Csumizsnak a legsevasz. A kurva mi fengőt, mindenhez értek. Egy polihista vagyok, sosem vagyok egyedül. Mindig itt vannak a spanok a hátunk mögött. Csak azt a lomot írnak, hogy jajok. Ne szóljál be nekünk, mert egyből oda csapok. A fegyverbe tározva megkészítve a kocsiba. Ha betámadnak minket, csak előveszem nyugiba. Az utca harcosok, én mi sem vagyunk csicskák. Eltelt az időből, vele raktuk a vizsgát. Jegyezd meg, csöves a tudásik a bikák. Benézel a kocsiba, hátul ott vannak a picsák. Minden jobb, oké, út nem sajnáljuk a lóvét. A szexben nem a fontos, hanem a részvét. Eljött az este, leszállt az éjjel. Tudásik indult, tele vannak pénzzel. Ne kérdezd fel őket, ha jót akarsz magadnak. Ők a legnagyobb akar, csinálnak, amit csak akarnak. Beindult a biznisz, a tudás lekondéve. A sláger gyárnak, ő soha nem lesz vége. Eladom a lambomat és veszek még kettőt. Megtaláltam a bizniszt, a kurva mi pengőt. Mindenhez értek, egy polihisztor vagyok. Sosem vagyok egyedül, mindig itt vannak a spanok. A hátunk mögött csak azt a lomot írnak, hogy jajok. Ne szóljál be nekünk, mert egyből oda csapok. A fegyverbe tározva megkészítve a kocsiba. Ha betámadnak inket, csak előveszem nyugiba. Az utca harcosok, én mi sem vagyunk csicskák. Eltelt az időből, vele raktuk a vizsgát. Este leszállt az éjjel, tudásik indult, tele vannak pénzzel. Ne kérdezd fel őket, ha jót akarsz magadnak. Ők a legnagyobb akar, csinálnak, amit csak akarnak. Beindult a biznisz, a tudás lekondéve. A sláger gyárnak, ő soha. Szavasz, Bardika, Csubi! Eladom a lambomat és veszek még kettőt. Megtaláltam a bizniszt, a kurva mi pengőt. Mindenhez értek, egy polihisztor vagyok. Sosem vagyok egyedül, mindig itt vannak a spanok. A hátunk mögött csak azt a lomot írnak, hogy rajok. Ne szóljál be nekünk. Csubislak tiért! Csapok a fegyverbe tározva, megkészik fel a kocsiba. Ha betámadnak minket, csak előveszem nyugiba. Az utca harcosok, én mi sem vagyunk csicskák. Eltelt az időből, vele raktuk a vizsgát. Thank you.
Na, szevasztok, Csumi. Csé. Nem állítottam át. lehet, hogy elfelejtettem. De most már átállítottam. Na, Csubi! Na. Ha kezdjük akkor az elején, hogy hol voltam, miért nem volt stream. Hol voltam? Sehol. Itthon voltam. Itthon voltam. Hogy is volt? Péntek, szombat... Nem. Szombat, vasárnap csésztünk, ugye? Igen, szombat, vasárnap csé volt. Hétfőn semmi. Kedden akartam streamelni, és geci szar idő volt, és nem volt netem. Szerdánként ugye nem vagyok most már, nyelvtanfolyamon vagyok, ma meg ma van. Amúgy időm lett volna. Lett volna időm streamelni, egy kicsit megfáradtam, úgy látszik. Úgy érzem, hogy kicsit ez a Józsika sztori, ez annyira nem pörög. Megint csak. Szóval az a baj, hogy... Hogy nagyon nem lehet mit csinálni ebbe a Józsikás dologba. Szia, Bini! Szia! Megint kiválasztottam egy olyan kategóriát ebbe az egészbe, hogy... Hát úgy... Tehát most ezt ne úgy értsd, hogy most be fogom fejezni, és nem lesz városi nyomozóiroda, meg Józsika. Csak úgy érzem, hogy nem tudunk mit csinálni, baszki. Szevasz, Csuti! Egyszerűen nem tudunk mit csinálni. Az a baj, hogy azt hittem, hogy lesznek majd megbízások, meg ilyenek, de nincs. Ha nem csináljuk meg magunknak az RP-t, nem válságnak mondanám. Barnika, köszönöm szépen a 100-ast, köszi szépen. Nem válságnak mondanám, hanem akkor lenne válság, ha én lennék válságban, nem én vagyok válságban. A mi lehetőségeinket szerintem, bármint hogy a lehetőségeinkhez képest, szerintem kihozzuk. Az a baj, hogy ez a városi nyomozóiroda, ez annyira... Függ a többiektől, talán? A közösségtől? Vagy nem tudom, hogy mondjam. Az a baj, hogy kitaláltam, meg is kaptam, megkaptunk mindent, tényleg kinyitottuk a szánkat, és azt a picsánk alá rakták, konkrétan. És valahogy nem. Meg volt a tökéletes recept, megfőztük a kaját, de valahogy nem akarja megenni senki. Ezt érzem. Az a baj, hogy ez nem egy olyan dolog, amit le tudunk nyomni a torkukon. Mert most erre vagy van igény, mármint közösség szinten, vagy nincs. Nem is tudok mi hasonlatot mondani. Mint hogy itt áll egy... Faszom tudja. Körülbelül, mintha egy csontkovács rendelőt nyitottam volna, de senki nem akar olyat terpézni, hogy csontkovácsra van szüksége. Érted? Tehát valahogy így érzem, hogy ott ülök a csontkovács rendelőmbe, de a kutyának nincsen testi panasza. Ott a nyomozóiroda, de nincs szükség nyomozóra. Ószert árulnál a zárdába, olyan csepp. Rendőrnek nem akarok elmenni. Tehát az semmiképp. Józsikából nem lesz rendőr. Ez fix. Még egyszer nem.
Az a baj, hogy az se. Az se az, amit keresek. Szava Siriz. Az se az a fajta dolog, ami hiányzik. Az a baj, hogy annyira szürke zónába vagyunk. Nem vagyunk rendőrök. Tehát ugye nincsenek ilyen jogaink. De nyomozók vagyunk. Tehát, hogy olyan fura. Ha nincs megbízás, nem nyomozhatunk. Pedig a srácok nagyon nyomoznának, amúgy már lenyomoztak volna mindenkit. És egyszerűen muszáj vagyok letiltani őket. Cseppet beívon NK4-hez pár hétre, utána meg boom, lebuktatod, nagyot mennek mostanában. De érted? Szóval, hogy ilyet meg nem csinálhatunk, csutika. Az abban nincs meg a nyer-nyer alap. Most meg nyilván a rendőrség is. Nem azért léteznek a frakciók, az illegális frakciók, mert a rendőrök hülyék. Gyakorlatilag egy nap alatt az összes illegál frakciót ki lehetne cékázni. De azért működnek, mert ez a rendszer. Tehát kell illegál, mint ahogy kell legál. Most az, hogy én beépülök bárhova és lebuktatom, az nem nagy kaland. Úgyhogy ez a helyzet. Az én fiókom van? Nincs? Biztos? Miért lenne? Azért, mert nem engedi nálam ne játszani a YouTube-a zenéket, mert hogy használatban van a fiókom, esetleg máshol nincs megnyitva? Mert akkor kapcsolod már le róla, jó? Nem a... De hol? Hát ott nem. Lehet, hogy itt... De nem? De akkor légy szíves szerelmem. Jó van, kiléptem. Pápá. Szerintem legyél titkos ügynök, legyél titkos udvar, lehet a rendőrök után kéne nyomozni, Spotify. Mit Spotify? Kicsit pihentes Józsikát, akkor hát, ha később megeszik, amit főztél. Pihent Józsika, eddig pihent Józsika. Siriz, amúgy imádlak, bazd meg, de stream közben kérdezed meg, melyik kebabosból szoktam rendelni. Geci, nem tudom. Nem tudom, bazd meg. Faszom tudja, hogy mi a neve a kebabosnak. Szóval Józsika pihent, nem is tudom mennyit. Hát na, emlékeztek, volt Józsika, aztán visszajött Tibzi. Most elvett Tibzi, jött Józsika. Azon gondolkozom, hogy valami tök új karakter, tehát ennek sincs már értelme. Az a baj, hogy Tibzivel is ezt érzem folyamatosan, hogy meg van fáradva egy kicsit a dolog. Tibzi aztán tényleg... Szevasz Gabi, szevasz. Illegálnak nyomozni. Lehetne az illegálnak nyomozni, de nincsen illegál, aki felbérelni, érted? Az a baj, hogy szerintem azt hiszik, hogy mi valami rendőrök vagyunk, vagy valami ilyesmi. Pedig én mindig mondom, hogy független nyomozóiroda. Tehát teljesen mindegy, hogy kik bérelnek fel minket. Mi megcsináljuk a melót. Én még Tibzi most börtönben van, YouTube-on vissza tudod nézni amúgy a tárgyalást, kurva nagy volt. YouTube és Murphyke, úgy megtalálod a csatornát. Nézd vissza mindenképp, szerintem megéri. Szóval nyomoznánk mi bárkinek, csak nincs megbízás se. És így egy kicsit ilyen okafogyottá vált ez az egész városi nyomozóiroda. Pedig nagyon élem amúgy, én imádom a hangulatát,
imádom Józsikát, mint karakter, tényleg nagyon szeretem. Az egészet nagyon élem amúgy, de az a helyzet, hogy okafogyott az egész. Dagix, kösz a követést! Úgyhogy, ha, vagy nem ha, amikor vége lesz Józsikának. Igazából Józsikának is van amúgy egy sztoria, ugye, mint az összes karakteremnek. Van egy fő storyline, és mellette meg ugye amik jönnek. Most Józsikának is amúgy van egy fő storyline, ugye ez az időutazós dolgok, amik történnek, meg történni fognak, meg amik történtek. Tehát ez a fő sztoria. De ez is megapadt egy kicsit. Az a helyzet. De az a baj, aki után kellene nyomozni, annyi új karaktere és ritkán van fent, hogy senki nem tud róla semmit. Igen, ezek a másik problémák, hogy ez a nyomozósdi. Tehát még ha megbízás is van, nem biztos, hogy ez az ember online lesz. Nagyon nehéz, kurva nehéz így csinálni. Dibzi eltitkolt testvére megérkezik, és átveszi a helyét, és lesz kész az új kari. Nem, ha hozok új karaktert, akkor az tök más vonal lesz. Tehát nem lesz köze Dibzihez. Azt nem akarom. Dibzi az... az úgy, ahogy van, az fasza. Kéne egy városi towing company. Illetve egy kicsit ez a content gyártás is kezd kurva nehéz lenni. Két okból kifolyólag. Az egyik, hogy már szinte mindent megcsináltunk az évek alatt. Vagyis nem beszélek most többes számba. Most magamról beszélek. Szinte mindent megcsináltam már. Annyi mindent lehetne csinálni, csak egy oldalú az egész. Igen, Olle, ez a probléma. Tehát ez a fő probléma. Én értem, hogy sok mindent lehet, meg a lehetőségeket is látom általában, minden lehetőséget észreveszek, rá is csapok. De igen, az a baj, hogy tök egyoldalú a dolog. Ritka, hogy nem az. Szóval a content gyártás pedig ugye két probléma van. Az egyik, hogy már majdnem mindent megcsináltam. Basszus, még űrhajós is volt, Ibzi, érted? Antival együtt. Szóval nagyon, nagyon kifulloztuk. És most az, hogy egy másik karakterrel csinálnám meg, az attól még ugyanaz. Ugye mit lehet amúgy csinálni? Ami mindig ott van. Boltot rabolsz, bankot rabolsz, baszakszol a játékosokkal. Ez a három dolog, ez mindig ott van. Na most a második probléma, ami miatt kurva nehéz a content gyártás nekem, személy szerint nekem, szavaz Galagonya, szia! Az pedig az, hogy annyira kiütnek most már a generációs különbségek, a nézők és én köztem, illetve a nézők elvárásai és az a fajta content, amit én rakok le, hogy már egyre kevesebb az igény a idézőjeles normális contentre, vagy nem azt mondom, hogy minőségi, mert degradálni meg, tehát lehet trash csinálni minőségi streambe is. De ezt azért tudjátok ti is, hogy egy másfajta, tök másfajta dolog az, amit mondjuk én csinálok, vagy amit mondjuk Typo csinál. Valamiben különbözik, ugye, a többiektől. Viszont erre a fajta
erre a fajta kontentre, ami még nem trash, és megmarad értelmes keretek között, van mindig egy sztori, vannak mindig miértek, okok. Hát nem feltétlen, hát ennek a beszélgetésnek most nem az a célja, hogy felvezetem azt, hogy befejezem. Mielőtt még bárki mosolyog és már örül, hogy végre eltakarodik ez a 32 éves szűzetűcsről. Nem, most éppen nem azt vezetem fel, hogy befejezem az RP-t. Nem ez a célja a dolognak. Hanem csak gondoltam, beszéljünk róla egy kicsit. Hogy kurva nehéz. És akkor ott van az, hogy miért ne csinálnék... Azt hittem, most akarod bevallani, hogy transzexuális vagy. Nem, azt nem vallom be. Tibzi testvére más karakter lenne, nem ugyanaz a folytatás, hanem minden tök másképp csinálna, mondjuk még agyatlanabb lenne. De mi oka van annak, hogy én ezt összekeverem Tibzivel? Szevasz, Trombi! Tehát semmi oka nincsen annak, hogy belevigyük Tibzit amúgy. Lehet attól még egy ugyanolyan hülye, agyatlan karakter. Szóval az a helyzet, hogy kezdem azt látni, hogy azok tudnak fejlődni. Milyen military RP? Nem, nem kell honvédség a szerverre. Sajátom meg Oszi, persze jó lenne, de már nem lesz soha. Úgy, ahogy Anti meg Tibzi se lesz már soha abba a színvonalba, mint amilyen volt mondjuk az első felvonás, az első évad. Anti és Tibzi, az kurva nagyot ment, megpróbáltuk másodjára is, az már annyira nem. Az se volt rossz, de nem olyan volt már azért, ugye? Ti is éreztétek szerintem, hogy nyomába se volt. Az a baj, hogy én is rájöttem most már amúgy, erőltettem nagyon Typónak, hogy hozzuk vissza, hozza Antit, jó lesz, én is Tibzi, ő meg Anti, nyomjuk megint, régen is milyen kurva jó volt. Szevasz, Kevin! De az, hogy így ragaszkodtam a múlthoz, mert kurva jó volt, nem feltétlen hozta meg az eredményét, azt, amit mondjuk én vártam. Az akkor volt jó. 2 éve, vagy nem is tudom mikor volt már. Akkor az tényleg jó volt. Ma már nem. Őszintén azon csodálkozok, hogy ennyire tudjátok még élvezni ezt. Én imádom az RP-t. Nekem az RP nagyon régóta az életem része. Mióta kijött a Vice City, gyakorlatilag én azóta RP-zek. 10x éve, 15, 16, nem tudom. Nekem nagyon régóta az életem része az RP. Persze akkoriban még nem olyan volt az RP, mint most. Gyerekcipőbe járt az egész, de szóval, hogy az alapoktól én már ott voltam, vagyok. De mégis szabadult meg Tibzi a kék bandától. Így van. Tehát ott is történt egy olyan dolog, amit soha nem gondoltam, hogy be fog következni. Ugye az pedig az, hogy ott hagyom a kékeket. Soha nem gondoltam én ilyesmire, hogy Tibzi kékek nélkül, kékek Tibzi nélkül. Hozzáteszem, mondjuk azért ment így, mert azok már nem azok a kékek voltak, ahova én szívesen úgymond hazamentem. Most gondolj bele, ha ez akkor jön, amikor 14 éves vagy, illetve minden adott, hogy jó szórakoz. Azt a kérdőjelet nem lehet leszedni a tábláról a fejednél? Melyiket? Az RP mellől? Ha RP? Hát, tudod mit, Kevin, a stream után a kedvedért kiszedem, jó? Csak miattad. Szóval, látom én is, hogy Józsika most megint azt eredményezte, mint legutóbb, hogy nagyon visszaesett az érdeklődés irántam. Szevasz, Lüszi. Csumi, hogy vagy, jobban vagy? De valahogy még megpróbálok neki időt adni, aztán reméljük, hogy jó lesz. Legalábbis én nagyon remélem.
Ha pedig nem fog menni Józsika megint, akkor lehet, hogy elengedem. Az az igazság, hogy hiányzik belőle az akció. És pedig arra van igény, akcióra. Hogy ne legyen unalmas. Na most a másik, ugye, amiről beszéltünk, hogy a generációk közti különbség, lassan kezd kijutni itt a Twitch-en, hogy megjelenik a másik. Az a baj, Józsikában saját magunk látjuk. Szóval kezd kijutni a generációs különbség. Igen, hogy sok a fiatal, ugye kezd becsatlakozni a mostani generáció, kiöregszik a régi, de viszont nem jön az utántöltés, és itt most csak magamról beszélek. Szavaz, Guba! Hát az illegális életben én mindig megcsináltam saját magamnak a zsongást. Hol tartottam? Oda bakar a nyomozó élet nem izgalmas sokszor. Ez teljesen igaz, Hedvi. Én ezzel tisztában vagyok, hogy nem lehet mindig lövöldözés, meg pörgés. Csak nem stream kompatibilis, érted? Tehát ez tök jó akkor, ha nem streamelnék, hazajövök melóból. És leülök a gép elé. Erre kurva jó lenne. De úgy látom, hogy egyre kevesebb rá az igény. De mondom, még nem, ez nem ma fogom abba hagyni Józsikát, vagy holnap, vagy jövő héten. Hagyok még neki időt. Tókerpi már nem megy, ha van akció, akkor pörgősebb mindig is, nagyobb a nézettség is sajnos. Igen, na tehát kanyarodjunk vissza. Az van, hogy megjelent az új generáció, egy ideje, ugye, egy ideje mondjuk. Tehát a friss nézők, az új generációs friss nézők. A kiöregedett generáció ugye elmegy, viszont a friss, az már nem ide jön, mert nem ez az igénye, amit én az öreg generációnak nyújtottam. Tehát valahogy így tudnám elmagyarázni. És persze tudom én, hogy mi lenne a tökéletes recept, hogy bejöjjön a friss generáció, csak ugye itt meg már rajtam üt ki az a különbség, hogy én meg nem tudok. Vagyis, hogy nem tudok, tudok én olyat nyújtani, hogy szórakoztassam a friss generációt, csak számomra az nem szórakoztató. Ez a helyzet. Tehát ugye nem... Hogy magyarázzam ezt el? Az a baj, hogy a mainstream arra megy, ami engem nem érdekel. Szerintem ez a jó irány, de sajnos tudom, hogy én vagyok a kisebbség. Igen, tehát gyakorlatilag most mindenki, aki itt van a cseten, meg én, mi vagyunk a kisebbség. És ez egyre jobban, ez a jelenség, ez egyre jobban kezd látszódni amúgy. Hogy megvannak az igények, azok az igények, amik téged nem szórakoztatnak, viszont ha szórakoztat, ha nem, arra van igény. És ugye a 30-40 éves korosztály se fog engem nézni még 5 évig, 10 évig. RDO? Mi az az RDO? Ja, Red Dead? Szavasz, Itti! Ugye a másik, amit kérdeztél, azt hiszem, Sanyi, te, hogy csinálok-e majd olyat, mint Typo, ezt a podcastes dolgot, ezt a streamer bemutatót, hát tök egyszerű a válaszom, minek. Tehát Typo most ezt kitalálta, csinálja, mi meghallgatja Typo, utána jöjjön hozzám, vagy jöjjön hozzám, aztán menjen Typo, azért, tehát semmi értelme nincsennek.
Tehát ezt körülbelül úgy hívják, hogy én keresztbe húgyozom akkor tájpónak a dolgát. És ez egy nagyon nem szép dolog. Úgyhogy ezek a helyzetek, amiről akartam beszélni, hogy egy kicsit a kedvem is a kedvem is elment ebből az okból kifolyólag. De megyünk fel. Nyomjuk. Szavasz, Error! Ma szerver látogatás? Hát, ma már nem. Miért nem indult el? Yeah. De jó, hagyjuk ezt most. Nem szabad feladni, Murphy-ke. Most is itt van 103 néződ. Nem feladásról beszéltem. Szia, Szutyi! De egyáltalán nem feladásról beszéltem, mint mondtam, meg nem annak akarok most megágyazni, hogy abba hagyom. Szó sincs erről. Nem. Ezek a gondolatok most bennem vannak. És kész. Ja, nem láttad? Jó, akkor visszarakom. Adminba maradtam. Ne bazd meg. Nem lehet admin stream. Sajnos. Sajnos nem lehet. Na most innen nekem el kéne tűnnöm. Megyünk is a nyomozó irodába. Megyünk dolgozni. Nincs itt senki? Né. Szavasz, Viktor!
Bazd meg, hát most nyitottam ki. Hát nem is tudom. Nem is tudom, mikor lettem admin. Bűn volt a hamburger? Hát ja, lehet, hogy olyan 4 hete. 4-5, nem tudom. 4 hete, szerintem több, mint 4 hete. Hát igen. Tő jó sika. Pedig amúgy... Amúgy annyira élem ezt. Annyira jó a cigifüst, az iroda, a hangulata. Én ezt nagyon élem. Én nagyon imádom. Csak ez egy sokkal lassabb játékmenet. Valószínűleg igen, hiszen ha nem az lenne, akkor maradhatnék Józsikával is. Rendőrnek nem mennék. Az a baj, hogy... Nem az, hogy nem jutalmazza, jutalmazza. Csak... Mintha mindenkinek meg lenne a kis dolga, tudod? Úgy érzem, mindenkinek megvan a dolga, és el van mindenki. Rigónak tartozok pénzzel, bazd meg. Négy pont nullától várok amúgy meglepetést nagyon. Én egy csomó mindent például... Ezt most újra gondolom, mielőtt kimondom. Szóval... Ez is egy kétélű fegyver, az a baj, amit csinálnék. Mert... A játékosok meg olyanok, hogyha... Nincs meg... Az, ami őket megilleti 2024-ben egy RP szerveren... Akkor elmennek máshova. Tehát nehéz korlátozni vagy szabályozni ezeket a dolgokat, ami több RP-t adna. Tehát, hogy mondjam, én azt látnám a dolgokba, hogy de jó, ez még több RP-t ad nekem. Más azt látná benne, hogy de szar, most ezzel lehet megint dolgozni egy csomót. Értitek? Tehát mondjuk, hogyha a fegyveren nem tudnál ülni, mert valami oknál fogva nem lehetne stackelni mondjuk.
olyan szinten, mint most. Vagy például én a 4.0-ba simán behoznék egy vibe-ot. Egy kurva vibe-ot. Ami most két véglete lenne. Vagy elmegy mindenki a faszba, vagy mindenki örülne neki. A pozitív oldalai azok azok lennének egy vibe-nak, hogy bejönnének megint a... dolgoznának az emberek. Újraindulna a kereskedelem. Szerintem óriási RP-k mennének egy vibe-pal, egy vibe miatt. Nem lennének ugye jó autók, vagy ha lennének, akkor annak megint lenne egy státusz szimbóluma. Küzdeni kéne megint mindenért. Nem most dolgozni így vagy úgy, tehát most a munkát ne feltétlen munkának értsük, legyen az üzletelgetés vagy bármi. Ha üzletelsz is, van benne munkád, ugye, amivel üzletelsz. De például megjelennének megint a buszsofőrök, a mutyimelósok, minden, az égvilágon minden. Úgy beindulna az egész, egy kicsit reálisabb lenne megint a helyzet. Ha valakinek van egy stukkere, akkor az egy jó darabig még az nagy szám lenne, hogy bazd meg, van egy stukkere, erre volt 3000 eurója. Érted? Ha rabolsz egy boltot, micsoda 11000 euró, az kurva sok pénz. Na most mi van, ha rabolsz egy boltot? Na faszom, 11000, jó, dobjuk szét, azt menjünk a következőre. Érted, hogy semmi értéke nincs már a dolgoknak. És ez nagy baj. Hogy játékosok 10, 20, 30, 40, 50, 60 ezer euró, de mondhatok 100 ezer eurót is, gyakorlatilag apró pénz. Egy olyan playernek, aki... Hát sok. Egyre több playernek apró pénz, mondjuk 100 ezer euró. Szavasz, Diló. Itt a legjobb példa, amit például a Dudásékkal nyomtunk. Az emberek nem jöttek el dolgozni 5-10 ezer euróért. De egy-két órára. Ott voltatok, emlékeztek rá. Azt mondta, hogy ő nem dolgozik 10 000-ért. Úgyhogy szerintem kurva nagyot menne egy vibe. Nagyon sokat jelentene, és nagyon jót tenne szerintem a szervernek. Az, hogy a közösség ezt hogy fogadná, az megint egy másik kérdés. Veszélyes játék. Mondjuk azért lesz a 4.0-ba egy pár dolog, ami kivezeti a pénzt a szerverről. Ettől nem félek. De az akkor se ugyanolyan. Hát még 6 óra sincs. Olyan 7-8 körül beindul a dolog. Hát vedd meg, Pintó. Vedd meg. Most nem egy összeg igazából. Menjünk, erpézzünk egyet. Csak kórházba mondjuk. Majdnem. Most beszéltem róla, Dilo, majdnem egy órát. De feled biztos. Nézd vissza azt a fél órát szerintem, vagy 20 percet. Ja, tudom, azért mondom. Nézd vissza, nem maradsz le semmiről, szerintem. Mm.
Triggered, ez a baj. Azért, ha megtehetem, bazd meg! Tényekkel nem lehet kezdeni. Mi a napot? Mi napot kívánok? Jó, eszélet. A doktor úr ráél esetleg? Azt megy. Hát hogy nem? Az melyik amúgy igen? Hát, hogy nagyon jó. Be tudnánk menni? Persze. Mi történt az úrra, vagy mi a probléma? Hát... nem mentem be dolgozni a múlt héten. És szeretnék igazolást illatni. Az viszont lehet probléma lesz, mert az csak az igazgatónő tud kiadni, és ő most nem tud, és ő most nincsen szolgálatban. Akkor lesz esetleg megvizsgálni a köhögök nagyon. Persze, meg persze. Jöjjön csak. Szeret valamilyen gyógyszert esetleg? Nem. Nem? Jó. Csak mézt. Mézt eszek. Ja, hát az egészséges, úgyhogy az. Csücsüljön le valahova. Dohányzik esetleg? Hát nagy ritkán. Nagy ritkán, jó. Veszem, majd arra kérem, hogy a pólóját azt húzza fel elő hátul. Nem kell levenni, csak húzza föl. Felhúztam. Oké, és leveszem szépen a nyakamból a falendoszkopot, beteszem a fülembe, aha. Jó, oda teszem szépen, lehet egy picit hideg lesz, de hát most igen. Jó, sohajtson egyet. Jó. Elteszem szépen a hátára, most vegyem be egy levegőt és tartsa bent. Oké, és még egyszer, most elővenézem. Jó. Oké, és visszateszem a nyakamba, oké, és még maradjon a póló. Lát bár. Még így gyors, itt lehajlok, és itt a hasán, itt megnyomkodom esetleg itt. Jó. Szájegységülés nem érzékelek, jó, minden rendben van. Oké, és Ez ilyen egy hete. Ez ilyen egy hete? Uh-huh. Oké, és így van. Roma, köszönöm szépen a 17. hónapot! Olle, olle, nagyon olle, köszönöm a szépen a subgiftet! És lefletem szépen, mint a nyelvét. Aha, ott látom a kés. Köszi szépen, srácok! Kicsikét piroska. Igen, igen. Jó. Okés. Nyugodtan becsukhatja, én meg ezt jól sem kidobom. Hol a kupa itt? Jobb, csak te belírult a tájponat. Szépen. Jó. És akkor csak köhög az úr, ugye? Tokened. Igen, köhögök, meg szakad is fel. Igen. Igen. És mikor visszanyerem, majdnem behányok, nagyon undorító. Hát igen, az undorító sajnos, igen. Hát nem mindig valahogy ki tudom köpni. Oké, és manduláját megvették ki az úrnak, vagy még nem? Igen. Jó, mikor? Hát nem tudom, olyan 8 éves lehettem. És az ormanduláját is, meg a tokamanduláját is? Igen. Jó, oké. A tokamandulámat is. Aha. Szóval felköpöm azt a barna ízét, aztán valahogy visszanyelem, és akkor meg majdnem behályok. Hát ez mindenképpen, ha felköhög valamit, akkor azt ne nyelj vissza az úr, mert azt azért köhögte fel, mert ezt a testet nem fogadta be magába. Ezt mindenképpen köpjük ki valahogy a zsebkendőbe, vagy a zsáropatjára. Ez a test, ez befogás. Jó, és mindenképpen menjen el a gyógyszertárba, és vagy Strepsils, vagy Doritricin, ezek a vannak. Amikor bevettem egy Strepsils, és tiszta kiütés lettem. Nem tudom, van ilyen, hogy az ember csak úgy allergiás lesz a gyógyszerre?
Hát lehetséges, hogy a Strepsilsben vannak olyan dolgok, olyan hatónikok, amikkel lehet, hogy... Előtte a fájdalom csillapítóra is allergiás lettem. Gyorsan utána nézek gyorsan, jó? Olyan furcsa. Nagyon sok fájdalom csillapítót ettem régebben. Fájt ez, meg az. Aztán eltelt egy kis idő, és most meg elkezdtem ilyen, mintha allergiás lennék rá. Felragad a fejem, kiütések lesznek rajtam, viszketek, meg ilyenek. És a Snapchat-től ugyanez volt. Azért leszek csak mézet. Milyen tokened volt, vagy milyen, miről beszél, szól le? Ez nekem tök új. Jó, lehetséges, hogy vannak, megnéztem gyorsan a kettő összetevők listáját. Ha a Strepsilis allergiás reakciót vált ki a szúból, akkor nézzük meg a dogetécin, meg a dogetécin az más hatóanyagot tartalmaz. De ilyen létezhet, hogy eddig nem volt bajom a Strepsilis? Létezhet, igen. Kiújulhat egyébként teljesen, tehát ez bármikor kiújulhat. Hogy, volt már olyan páciensünk is, aztán pont tegnap, akiből eddig nem tudtuk, hogy gyógyszer, és ő sem tudta, hogy gyógyszerallergia van, pedig már kezeltük nem egyszer a kórházban, és kapott olyan gyógyszert, most pedig allergiás reakciót látok. Tiét, köszönöm ez szépen! Ez teljesen a szervezetnek egy ilyen fajta. Köszönöm szépen! De kiújulhat, igen. Hát ez hihetetlen. Ahhoz lehet hasonlítani, hogy mondjuk a szemünk, hogy ugye a szemüvegesség is, az se kis körmúttól van, hanem az is egyszer csak elgablik a szemünk, és hát akkor kázhat. Ugyanígy kiújulhat a gyógyszerérzékenység is, de bármiféle allergia is. És de ez fordítva is igaz. Majd elmúlik? Hát lehetséges, hogy elmúlik, de ez olyan például, mint a gyerekeknél a parlagfű allergia. És ennyi viselkedés, csak fordítva van, hogy a gyerek, hogy valaki élete végig allergiás a parlagfűre, valaki kinövi. De lehet, hogy mondjuk az úr, tegyük fel, az is megesett teljesen. Ezért, hogy mondjuk az úr mondjuk a fűmagra lesz allergiás holnap már, és holnap már tűszörni fog tőle. Az is teljesen... Már nem azt mondom, hogy normális, csak meg lehet. De bedagadok meg minden. Igen. Igen, úgyhogy mindenképpen a dogetizin próbálja meg az úr, és hogyha az sem jó, akkor majd nézzünk egy másikat rá. Mivel... Igen, szerintem a cukorra leszek allergiás. Úristen. Szevasz, Tomika. Én még gyorsan megnézem. Szabad az úr nevét? Igen, Városi József. Tiét, köszönöm szépen a másodikat! És kettes szintű hype-odat beérkeztünk, Tiét el, köszönöm! Meg is van a lelete az úrnak még egy régebbi. Elkapott aszmasprét. Rá cc-t. Igen, akkor is ugyanez volt a bajom. Ugyanez, aha. Ja, az egy gyűlöletes szúrás nem szükség, jó. És használ egyébként... Használja az aszmasprét és az ACC-t? Használja? Hát... Használtam, de nem nagyon javultam tőle. Uh-huh. Mennyi ideig használtam? Hát elhasználtam az egész dobozzal. Uh-huh. Egy nap mennyit vett belőle? Egyen, jó. Köszönöm szépen, srácok! Igen, láttam, hogy a kölgés a mivoli szopogató cukorkát kapta az úr, látom, aha. Jó. Mindenképpen az a fontos, hogy a kollega ezeket már megcsinálta, és... Zavarj, ha látultok? Hát itt benne nem kéne. Lát be. Végeztünk a vizsgálattal. Igazából nem változtatnék azon, amit a kollega kiírt. Nem jó. Jó. Cseréljük le ezt a mivoli szopogató cukorkát, azt a dogetécére, jó? Próbáljuk meg. Mert cseréljük le mondjuk Marlenkára. Jaj. Tessék? Mondjuk Marlenkára lecserélhetnénk. Hát arra azért ne. Abba is van méz, nem?
Hát igen, de a drogatricin az, nem azért kell bevenni, mert méz tartalmaz. Lehet belőle egyébként a drogatricinből venni mentolosat és meg erdély gyümölcsöset is. Esetleg az úr nem szereti a túl mentolos ízt. Én szeretem a mentolos ízt. Nagyon mentolos ízeket szeretek. Legmentolosabb mentort. Jaj. Aztán de meglátjuk mondjuk egy hét múlva, hogy milyen a drogatricin, hogyha ezzel se javul, akkor megint nézzük majd valamit. Rendben. Szóval egy hete ilyen vagyok, ilyen állapotban. Igen. Igen. És nem mentem dolgozni. Az a baj, hogy jöjjön vissza az úr, mert fennyi az idő. Most megnézem az órámon, aha, 4:07 lesz. Hát, hogyha egy olyan 8 óra fele vissza tud érni az úr, akkor a főnök, akkor az igazgató asszony szerintem tud kiállítani ilyen papírt. Hát rendben, akkor majd megnézem. Jó, hogy el tudok eljönni a munkából. Biztos elengedik. Hát megláttuk. Doki, mit gondol? Kéne diétáznom? Hát sok mindentől függ, de ahogy láttam a korlapjában, benne is volt, hogy vitamingazdag tápanyagok bevitele. Tehát én azt mondanám, hogy próbáljuk meg azt is, az összes tápanyagot beviszem szerintem. Akkor igazából. De egyébként pedig, hogyha szeretne ezzel kapcsolatban komolyabban foglalkozni, esetleg a diétázásra vagy ilyesmi, akkor hogyha meg úgyis jön be Blanka igazgató asszonyhoz, akkor egy diabetikus szakorvos is, és ő vele tud ezzel egyeztetni. Aha. Ugye az a baj ezzel, hogy lusta vagyok. Mert sokkal egyszerűbb megelni, ami ott van. Nem lehet lendelni innen valami olyan készételt, amit kihoznak, és akkor megeszem. Hogy érti? Hát mint a Norbi. Ja, ilyen hát ilyen csökkentett kalóriát tartalmú ételek? Igen. Csak finom is legyen. Hát, az a baj, nem tudom, hogy hát nálunk ilyesmi nincsen. Nem tudom, hogy a városban van-e olyan étterem, aki foglalkozik, aki gyárt ilyen termékeket. Ezt körbe kell kérdezősködni. Mi lesz? De egyébként, de igen, ennyi. Nem tudom, az a baj, nem tudok róla sajnos, hogy lenne. Megpróbálom az ételmeket. De egyébként szinte az olaszoknál lehet, hogy tudnak ilyesmit csinálni. Szénhidrátmentes tésztát mondjuk? Hát igen, vagy egy széria csökkentett lisztből tudják mondjuk csinálni esetleg a pizzát. Vagy teljes kiőrési tésztából. Az ugye a széria csökkentett liszt. És ez nem is lenne, hanem egy teljes kiőrlési, tehát hogy az őrlés során mindenféle dolgok benne maradnak a lisztben, nem kerül kivételre, ezért nem búza finom liszt, hanem teljes kiőrlési búza liszt. Tehát minden rossz benne marad a lisztben. Értem. Megyek, megkérdezem. Jó, rendben. Köszönöm, Doki. Igazán nincs mit, mások is, persze. Elmegyünk az olaszokhoz. Lehet, hogy jól fel kellene mennem. Kérünk szénhidrátmentes tésztát. Az lesz.
nem normális. Ja, erre vannak az olaszok. Szeromon. Ah, Subvit token. Van 14 tokened. Az kemény. Nem hiszem, hogy megszűnt volna. De mindegy, elmegyünk a Yellow Jackbe. Hát nem tudom, de hogy is. Meg más streamben láttam, hogy nyitva vannak, úgyhogy biztos, hogy működnek. Egyért termete, de rajtam van az ing. Zsárba van. Hmm.
Városi falatozó. Ez amúgy jó. Szia Bálint! Ja, tiszteltem Földönkül, láttam, hogy hívott egy 20 perce. Igen, igen, megérkeztem a nyaralásból. És milyen volt? Hát nem volt rossz. Ez a több is mondta egyébként, hova megy. Hát igen, hirtelen jött. Isaacnek volt valami jó. Nem is tudom, kapott valami jegyeket, aztán ő nem ment el, úgyhogy elmentem én. Ez szuper. Már egy Isaacről sem hallottam mostában. Igen? Nem tudom, mostában kicsit el van tűnve. Jó, igazából ő is velem volt. De tudtam én. És minden rendben volt? De minden rendben volt, addig próbáltam úgy feltartani az irodát, ahogy ment. Meg fázva? De egy picikét, igen. Ez ugye ilyen váradékos a torkom. Igen, igen. Már vagy az irodába? Én most éppen kocsikázok. Gyere be! Remélem, mindjárt ott vagyok akkor. Oké, szia! Visel? Megvárjuk a Bálintot. Hát, ha van valami ügy, ami lehet dolgozni. Senki. Az a baj, hogy senki. Ez az, amiről beszéltem. Hogy gyakorlatilag építettem egy nagy faszt, és beleültem. Ezzel a városi nyomozó irodával. Ez a helyzet. Tiszteletre fődök. Tiszteletem. De sziasztok. Ne fogd a helyet! Na beszélj Bálint, mi történt, amíg nyaraltam? Hát ez volt ez is igazából. Hát nem tudom, hogy mennyire probléma vagy sem, de az Andrásnak, a Kardos Andrásnak aláírtam a kirúgási papírját. Mert hát igazából arra számítok, hát e-mailezgettem vele, és szerintem nem fog visszajönni. Á, hát ez szomorú. A szolgálati fegyvere? Szóval tudtam, hogy nem volt neki. Csak berettája, de az megy van a rakterbe. Á, rendben. Nekem is, én nem emlékszem rá, hogy lett volna neki. Na, gyere csak! Gyere! Gyere be! Szerintem helye. Köszönöm. Bemutattál be, hogy az egyik új kollégánk, van egyébként főhágyad, és van három új kolléga, ő az egyik.
Várd, nem be van bemutatom Végmarcelt. Tisztelettel. Végmarcel? Végmarcel tisztelettel, igen. Szia. Hát van onnan ismerős a neved. Igen? Igen. Hát nem tudom, nekem is ez volt elsőre, de végül így nem találtam ki. Hát... nem tudom, ez most pozitív vagy negatív. Én sem tudom, tehát nem gondolom, nem jutott eszembe igazából. Majd kiderül. Igen, igen. Meg ugye van két kolléga még rajta kívül, az egyik Chadley. Most vagy Lee Chad. Na, van feketék is, lesz királyik is? De igen, akkor már szereztük be egyet. Ez jó, ez jó. Meg neki jött, hát pár napra rájött neki egy barátja. Főhét, hogy is hívták. De be se ugrik a neve. Max. Max Parker. Mint Max a Parker. Igen, mint a pókember Parker. Ő nem kínai, ugye? Tessék? Ő nem kínai. Nem, ő nem. Ő csak a Charlie az. Rendben van, megbízást kaptunk, amíg távol voltam? Hát komolyan megbízásunk nem volt azóta. Tegnap lekapcsoltunk hát lehet mondani, egy kisebb drogdealert. Szuper. Igazából nem történt semmi különös. Sajnán nem haladtunk előre a kómás fickóval, pedig terve volt. Meg hát ugye a hétvégén, hát szerintem szombaton meg vasárnap én sem voltam. Úgyhogy pontosan nem tudom, hogy eddig mi volt itt. Mit szólnátok, ha kimennénk telepre? Benne vagyok. Eddig tudjuk, hogy az új kollégák közül senkinek sincsen még fegyverengedélye. Á, miért nincs? Meg nem volt alkalmuk megcsináltatni. Adni akartam nekik pénzt, csak hogy tegnap még jött ez a drogdíleres dolog is. Ezt el akartam intézni már, de még nem volt rá alkalmam. Mióta nyomozók az ulak? Az úr, azt hiszem, hogy bocsáss meg, mikor vettelek fel? Három napja talán. Körülbelül. Igen, igen. Hát azért három nap alatt lett volna rá időd. Hát igen, de utána nekem volt két nap kimaradás. Hát és hozzád van kötve? Hát nem. Ja, hogy bármit úgy érti, hogy neki mondja. Ja persze, nem neked. Ezt hittem. Nem lett volna ideje három nap alatt? Nézze. Nekem a vizsgám megvan. Milyen vizsgája? A fegyvervizsgám nekem megvan. Az engedélye is? Engedélye? Az engedélyem is. Ó, bocsánat, hát akkor félremondtam, a másik kettőnek nincsen. Ó, bocsánat. Ebbi gond. Ebben átvettem el a szolgálati fegyverét. Igen, de csak berettel tudtam adni neki. Nem értem. Mindenki másnak van? Nekem van. Hát nekem is csak berettában. Értem. A többiekről nem tudok. Rendben, hát akkor öltözünk át és csapjunk le a díjra. Rádión itt vagytok? Igen. Pozitív. Rendben. Halló? Halló. És te, kutyák? Bent vagyok én is. Főnök. A saját bele. Akkor megszólalnál? Halló, halló. Köszönöm. Na, öltözzünk át. A célpontok fegyverkereskedők és utcai drogdílerek. Tudok bármi egyemet róluk? Tessék? Bármi egyemet tudunk róluk? Hát nem, meg kell őket keresnünk. Elszébe.
Mit vegyünk fel, fegyek? Mit gondol? Hát lehető legátlagosabbat, nem? Igen. Rendben, szétoszlunk. Elmegyünk most a nagy parkolóba együtt. Ebben? Aztán szétmegyünk néfelé, akinek először a csaliára akad valami, a szól. A céges autókkal megyünk? Hát most elmegyünk együtt a cégessel. Nagy parkolóba meg szétvárunk. Rendben, most meg itt van az én autóm, és akkor azzal lehet tudom vinni mindenkit. Az egyéb is itt van. Mondjuk hagyod, akkor leparkolok az enyémmel. Szerintem az is jó lesz, az is jó lesz. Akkor elviszel minket? Természetesen. Azt a kurva, de megijedtem, bazd meg. Ez PP-s autó? Jó van, akkor látjuk, tartsuk a kapcsolatot. Rendben fölök. Rendben. Köszönöm. Nekem fontos a környezetvédelem. Ja, ez elektromos? Igen. Ezt tudtam. Ezt egyébként elfelejtettem, hogy egy tegnap, akit lekapcsoltunk egy... Ugye Dog Dealer meg Desert Eagle volt nála, ő is például a sárga ruhás volt. Van nekem. Hello! Szia! Hello! Emlékszel rám? Jaj, tényleg, Józsi, szevasz! Igen, igen. Figyelj! Na? Este a haverokkal összeülünk egy kicsit, aztán kéne egy kis cucc. Kéne egy kis cucc? Igen. Hozzá meg te kis cuccot? Igen. Mennyi kéne a hangra? Hát... Hat főre mennyit javasolsz? Hát mindenkinek egy meter is. Na, hát akkor hat. Hat? Igen. De a küldje SMS-be gyorsban egy izét, egy koordinátát, jó van? Inkább ugye 12, arra gondoltam, 12. 12? De vigyázz be, 100 euró darabja akkor. Az nem baj. Na jó, de a küldje SMS-be izét.
Valami keményebbed nincs? Tessék? Valami keményebbed nincs, és itt menjenek akarok látszódni a srácok előtt. Keményen? Hát nem igen. Nagyon. Amit olyan fasz a távolnak tűnök majd, tudod? Keményebb nem hiszem, hogy van, Józsikám. Rendben. Nem, nincsen keményebben. Csak érzei, csak spandin van. De jó lesz? Van. 12 igen. Darab. Oké. Okay. Na akkor, izéj. Küldjél, dobjál egy izéj, egy koordinátát SMS-be. Rendben. Na, köszi. Szia. Szevasz! Megvan a hajunk, gyorsan vissza az irodához átöltözni! Rebes! Indulunk! Mit csinálsz? Hey, Meriden! Te nem tudsz vezetni! Te dagad, geci! De jó kis autó halljak már. De... Több kell egy cigi? Nézd! Te mit nézel? Aztán... Azt töpíted itt. Amúgy... még a színmed utcán sem segít. Mi nem segít? A színled utcál. Hogy tudnám segít? Még egy kis kövél vagy. Mert még nem ittam meg! Kerüljél, mivel elkötöztük. Látvább, mindjárt ott vagyok. Rebel, Ricky, hozzak én Range Rover-t, vagy szeretett? Kettő szonátát hozzatok. Rebel. Nincs itt Rombi. Van egy 300 eulód. Nincs, de itt a barátot tud, hanem tudtok kérni, egy csúcs csoportba vagytok. Én megyek egy Range Rover-nál. Robitást kergesek ide, kérem. Nincsen Robitás. Csak 300 euló. Nincsen. Adok egy Simmel ducát. Isten. Pontján nyomozok. Elmegyek addig a helyre. Vagy korig előgyerek, így várok az autóba. Nyugta. Öltözök egyet. Itt vagytok? Korigára várok. Hova kell menni, gyorsan indultunk. De a garázsá vagyunk?
Elküldtem. Erre most láttam, bocsánat. Itt a híd alatt, ahol be lehet jönni, és itt van ez a lezárt piac. Rendben, egyik kötök majd az egyik oldalról jön, a másik meg a másik oldalról. Jó, Károly, akkor így a másik irányba. Károly, mondom, megy a másik irányba, hogy csinálsz? Úgy csak nekem nincs meg a koordinát, hogy hova kell menni. Akkor megyek én. Menjél ott balra be. Ne jöjjön be, mert ide fog jönni a dealer, ne gyertek be. Repedj. Meg ne is lásson ki, te kell, csak itt vagyok bent. Na, hello! Szia, még sok idő? Szevasz, nem várom, hogy hova menjek. Megküldtem. Ja? Jó van. Vagy nem? Hát nem küldtél nekem semmit, én kaptam SMS-t. Tényleg, de hát basszus, másnak küldtem. Na, itt vagyok a piacnál. Szóval? Hát úgyis látni fogod. Csak hogy ne a hídra menjél, hanem a híd alá a piacra. Jó van. Jó van, szia. Szevasz. Nem sokára jön. Rebefelek az autó mögött állunk, hogyha erre néz, akkor lát minket. Én mögöttem álltok? Igen, hogy a... hát mi is így van. Ne álljátok mögé, hogy zárjátok le az utat, ha mögöttem álltok. Mondjad! Szia! Azt akartam mondani, hogy a Varga János, hogy eljöttem. Tehát azt mondta, hogy még barátok vagyunk, ez igaz? Nem. Tehát akkor megkérdeztem, mint egy jó barát, hogy... Te... Hogy a Hayden John azt nálatok dolgozik-e? Kicsoda? A Hayden John nevezetű fiszkó ne, csávó. Szia. Te... Megpötyögtettem majd a rádiót, ha gyertek. Megkük. Hát te mi vagy? Szia! Most eljön, vagy? Szevasz! Megvan minden? Hát mi védted, amit kértél? Igen. De te mi vagy hely, mi az ajánlatban? Egy nyomozó vagyok, tedd fel a kezeket! Szerintem igen. Jó van. Állj a fához! Jó van, de... Ott maradsz! Jó. Tégy be, szarad. Maradjadok. Átkutatom. Csak nyugodtad. Városi József nyomozó vagyok, a városi nyomozó irodától. Tudtam én már a múltkor is, hogy nem lehet betet bízni. Az egész 12 darab. Tudtam én. A cigány megérzésbe bíztam, és jól tudtam. Vajon akkor is volt egy elvég? Tudtam én. Mik a zák? Ne vegyem le a táskámat, hogy könnyebb lesz. Semmi kellem most nem beszélni kevénkem. Ott maradj! Jó van. Én most lehetően képzeljük, azt hittem, hogy többször fog pityogtatni.
kurva életbe. Mi történt? Nem mozog. Nem mozgok. Baszd meg, ezek porti cigarettek. Te vagy. Azt mondtad, erőset hozzak, baszd meg, ez nem hozzá fő. Mert most nem eszem mondjuk a bőr. Igen. Azt mondtad, erőset hoznak, Dick. Erőset is hoztam. De hát én nem éles meg. Nézd meg, itt van. Most van ki van telítve mindegyik. Ezt kérdezted, mondd. Nem most vagyunk bajba. Azt meg elhívta a rendőröket. Úristen, fegyvere van! Te fegyver! Gyorsan lúgjuk el a fegyvert a kezéből! Gyorsan! Ó, láttál te fegyvert! Pisába! Ez közel volt! Majdnem lelőtt minket a rohadt életbe! Megkötözöm gyorsan! Gyorsan, bilincset rá! Hát én hát a kezeit! Milyen fegyvert álmodtok ti? Le akartál lőni? Hát én nem tudom, milyen fegyvert álmodtok ti. Le akart lőni. Persze. Persze. Izé, a Misába. Kezemben. Azt mondtad, erőset hozzak, hoztam neked erőset. Ez jobb, mint a Marlboro. Dick. Ott marad. Én ettől is bekábulok. Dertek. Ez az ő Audi-e? Közelebb, tehetek közelebb! Most mi a lófasz csináljunk? Hozott egy doboz cigit? Beszkik. Én azt mondom, hogy valahogy próbálj megtárgyalni vele, hogy erről ne beszéljünk többet. A kocsi az át lett nézve. Nem. Átnézed, Lici. Vicsába. Vagy vigyük tovább. Mintha tudnánk pontosan, hogy miről van szó. Elvégre ő adott nekünk a múltkor kábítószert. Mondjuk ezt neki, hogy tudjuk, hogy van egy jó, akkor mennek, vagy? Vagy mi legyen? Vigyük be. És ha kiderül az igazság? Hát végül is adott már le kábítószert. Csak izé van a kocsiba, kettő kakaóban, meg két üveg. Kurva életbe. Hát az baj. Lehet be. Bevisszük. Egyik ötök hozzá a kocsiját. Csak össze ne törjétek, kérlek, annyiból ez nagy akció volt. Gyerünk! Pillanatok. Én kicsit szobjas lettem. Mi a baj? Kérdés, így is eredne. Majd iszik
Szóltam, hogy hozzátok a kocsiját. Miért most Károly elment? Hát de Károly hozza a saját kocsit. Igen. Vagy a Marci hozza. Hozom. Hát végül is dealernek dealer, tehát én ezt tudom, hogy ő dealer, mert vettünk már tőle. Csak eddig még nem fedtük fel magunkat. Most valahogy nagyon ráérzett. Jól vagy? Jó, igen, csak megértem, ahogy lefékezett előtte. Hát nem hiszem, hogy MG. Csak már ismer, szerintem. Nem MG, biztos, hogy nem. De ki nem tudja Józsikáról, hogy nyomozó. Egyetlen egy ilyen karakter van, mint én. Nem hozzátok? Csak egy pillanat. Kicsit erősen lett ráhúzva ezt a bilincseszte. Én is tudom levenni. Mi a baj? Úgy veretek a kezembe, adjuk egyébe. Jó, hát jöjjön, a lába az egybe van. Hát jó, de... Jó, most jó. Bocsai, adtak akkor itt ivalódjél. Felteszem a kezemet. Mindjárt kap, jöjjön már! Józsi, behoztatok be, mert cigány vagyok? Nem, nem azért. Na, mind a ketten miért? Tudjuk, hogy miért vagy itt. Na, miért? Mert egy drogdíler vagy. Bon cigarettával? Már vettem tőled. Igen, azóta megtértem. Akkor családtag voltam. Tedd le a kezedet, nyugodtan. Jó. Van nála a telefonládió? Hát van, de hát, hogyha akarod, elveheted. Nem, add csak oda. Hát, de fussuk ezeket a felesleges sem. Tölöket. Tessék. Hát, te. Tessék. Telefon? Az Istvánhoz megtisztetett fel. Menj be, mindjárt megkezdjük a kihallgatásodat. Csak nyugodtan. Fáradj be. Hova, ide? Igen. De ez női, itt a férfi. Számít most? Igen, nekem himbilibi van. Gyertek! És szerintek most mi a francia fogok csinálni? Basszus. Nagy szalban vagyunk. Olyási szalban. Egy szó kérdés, Józsi. Az úri embert, akit behoztunk, hogy hívják? Nem tudom. Még azt sem tudjuk, hogy hívják. Uh-huh. Csak úgy van elmentve a telefonomban, hogy dealer. Emlékszel Bálint, egyszer tőlük vettünk.
Még a... A lehetőség melletti lakóparknál. A lakópark? Engedj, itt voltak a sárga autó. Igen. Még emlékszem a rendszerbe is, 1099. Igen, ők azok. Versus. De tegnap fogtuk el az egyik társát. Őt átkesettük a rendőröknek egyébként. Basszus, mi van, ha? Hát most valamit nagyon ki kell találni. Különben mi... Hogy mi a nyomozás végére értünk, ő már nem zírál. Hát most az, hogy nem volt nála semmi, az nem azt jelenti, hogy ki is lépett ebből az egészből. Rendben, kihallgatjuk. Ez lövés volt? A picsába. A francbe. Megy már. A kurva életbe. Hívjatok rendőrt! Önök hívjam rendőrt! Jönnek vissza! Biztosítsátok a területet! Gyertek ki, biztosítsátok a területet! Igen, ez óriási fedezék. Mi a helyzet? Mi a egy lila MMRC-desből lőnek! Neki van bőve a kerekük, és hát össze-vissza vannak törve. Ma automata fegyverék vannak. Szálljanak be, segítsenek, egyedül nem megyek neki. Ő tiszteletem. Ők a meg. Erre mentek. Egyedül keresztegyődés után talán balra, vagy... Itt balra? Nem tudom, lehet. Szerintem tovább mentek a hídra. Ez célzott támadás volt. Célzottam? Vagyok van a világnak maguk. Hát nem tudom. Menjünk egy gyors kör. Az egyiket megsebesítettem. Igen? Mit kell lőttek? Te 9, meg te mi volt? Szerintem meg 10. Azzal is, de szerintem voltak dezerdégülök is. Hanyan? Hát nem tudom, talán teli kocsi. De nem hiszem, hogy teli volt, talán kettő vagy hármas, maximum hármas. Aztán mintha jött volna még egy, nem? Kettő lila autó volt, igen. Hát nem tudom, merre menjek, visszavészem önöket, jó? Mert mennem kell voltra. Rendben. Ha valami van, akkor azonnal szólunk. Szóljanak nyugodtan, nem garantálom, hogy fog tudni jönni valaki, mert nagyon sok az autó volt, amíg mi kevesen vagyunk, de próbálkozunk. Tényleg földjük, mert felvetette azt, amit említettük, hogy mikor ebben, mert már régebben rendőrségnek. Nem tudom.
Hát köszönjük. Köszönjük, köszönjük. Szép napokat, vigyázzanak maguk. Magad is. Földnek, mi történt? Jól vagyok. Na. Azonnal ciklusat kell innom. Szegények, emlékszik, amikor azt mondta nekem, hogy a kórházba, ugye a kórházba léptető, és emlékszik, hogy azt mondta, hogy engem meglőttek. Igen. És a rohanmentő vitte. Igen. Azt nem tudja, hogy mi lett a fegyvereimben. De igen. De nálam van. Van Robert? Igen. Hát ezt nagyon megköszönném. Maga egy életmentő főnök. Nagyon szépen köszönöm. Hát nincs mit. Tudom, hogy a pirosakra lőtek. Hát, lőszer is benne, mindegy betöltöm. Azt hittem már. Én is azt hittem. Jó napot kívánok, uram. Jó napot kívánok, maga a... Cseng? Chan Lee, Chan, persze. Chan, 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 igen. Üdvözlöm, Városi József. Hallottam önről, Városi úr? Igen. Egyszerű. Hallottam önről, most az előbb. Pillanat. Na jöjjön! Józsi, megvédtél engemet, ezért nem fogok köpni a zsaruknak, hogy hogy bezártál a automatot. Az jó, mindjárt jönnek érted rendőrök. Hát akkor bazd meg. De csak. Ha. Szervus, Pálint. Ja, szervus. Gyere. Jövök. Miért bántottak, Józsi? Mi nem bántottunk. Jó, de addig már szabaduljak, ha az meg alig van valami pénzem, kéne menjek az edzőterembe, adni a tejet. Már nem foglalkozok droggal, Józsi. Mióta nem? Bár mióta nem vagyok családtag. Milyen családtag? Ilyen sárgák. Aha. Szóval... Sok mindent nem tudsz mondani, gondolom. Én nem nagyon voltam benne, én akkor is nem tudom, hogy mennyit beszélgettünk akkor. Én nem foglalkozok nagyon sok mindent, de én nem rablok boltot, én nem csinálok semmit. Én fegyvereket raktam össze, egyit csináltam. Mert én mindig is ilyen munkás ember voltam, én nem szerettem ilyeneket csinálni. Ezért is nem vagyok már olyan. Én nem szerettem a drogot, meg mindent. Én normális ember akarok lenni, én meg akarok javulni. Érted, Józsi? Értem, igen. És mi a garancia arra, hogy innen kimész és nem hívott fel egyből őket? Igen. Hát, akikkel együtt dolgoztál. Én már nem is tartom velük a kapcsolatot. Na jóval, hiszek neked. Ha akarod, mit tudom én, perkálok neked valamennyit, de hát 400 euróval, hogyha akarod, azt odaadom. Miért kéne nekem a pénzed? Ez nem a pénzről nem szól. Esik itt a ládiód. Köszi, Adó. Pillanat kopognak. Kísérjétek ki! Szia, Józsi! Jó szolgálatot, és köszi szépen még egyszer is. Na, azért ez azért beszartam rendesen, hogy most a Bondi reggelre tartóztatsz. Na, szia, Józsi!
Itt vagyok. Hát nem mondott semmit. Igazából. Annyit mondott, amennyi hagyja tovább menni a jelenlegi RP-t. De nem juttat minket semmihez. Tehát gyakorlatilag... Ezt jól csinálta amúgy. Benne vagytok? Jó van, mindenben volt. Igen, igen, megköszönte, hogy kiosztik az autóját, ezt elhajtott. Tehát valami érdekes neve hívta a légy. Hogy is hívott téged? Engem? Igen. Valami Kozó. Kozó, igen, valami Kozó vagy Kozó. Kozó, azt mondta, Kozó. Kozó. Mondjuk egy kicsit tényleg úgy nézel ki, mint a szomorú szamuráj. Köszönöm a bocsának. Az is mit? Mikor először találkoztam vele, akkor azt mondtam neki, hogy Pápai Jöci. Na rendben, akkor a feladat ugyanaz. Gyerünk pecázni, gyerünk! Hamorú hamutá. Kell volna kegyek fuber? Az ám. Domború Diego. Elmegyek az Uber-ba. Nem, nem is az Uber-ba. Benne vagytok? Éppen ez a Brabus Mihelyfede. Mikor látok egy ilyen twizit amúgy élőbe, elgondolkozom rajta, hogy ki a faszon veszi ilyet. És gyanítom, hogy nem is egy olcsó dolog amúgy. Ki a faszon veszi ilyet?
Csapítási képen fegyverezzek. Micsoda? Rabos Mihály. Mi van a lombítással? Fegyveres lablász van a Blabusz műhelynél, lombítás lészélő. Úristen. Azonnal megyek. Lefegyvereztétek már? Hát bár itt egyedül van, nincs fegyverem. Mindjárt ott vagyok. Többiek? Én is most értem ide. De nyugodtan, megvannak. Az meg, hogy nem találok el a Brabuszba. Jöhetnék is segítség, kettő ember hozzának. Mára is vannak fegyverezve? Azt mondom, miért fogtok rám fegyben? De a földre! Mi az, hogy le a földre? Jó, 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 itt van! Feszem a térte! Köpcsök dagadt, mivel érted? Mondd dagadt, mivel az egész biztosítja? Á, forkó! És ő még egy dagadt ember! Adnak a fedát! Ne. Ó, bassza meg! Tedd le oda a kezedet! Mi történt? Mi is utólag jöttem ide. Mi a faszomok vagy? Kérted elszámolást? Most voltam, most voltam el, hogy kik vagyunk. Kik vagytok? Most voltam el. Városi József nyomozó vagyok. Kiszopod a facomat, Városi József, érted? Semmi közöm az egészhez, érted? El kell engedni, érted? Nekem is vannak jogai. Érted? Ja. Jó, felállhatsz. Fegyek a másik, te talált valamit? Ja, fegyvert fogott ránk, érted? Kurvára fegyvert fogott ránk a csávó. Az öndruhát, te talált valamit, fegyek. Forduljon meg. Persze, megfordulok. Sűrű ember. Facomat, érted? Azért, mert feketék vagyunk, vagy mi van? Hogy keveredtek ebbe bele? Nem tudom, érted? Hát semmi, csak ide jöttünk. Itt vagyok a spanommal, érted? Éppen a kocsinkat szereltessük. Szerelték a kocsinkat, kihívott minket a dagat, hogy ő akar velünk beszélni. Ja, az fegyvert fogott rá. Kirántotta a fegyvert, és elkezdett itt hadonászni vele, hogy neki pánikrohama van, meg ilyesmi. Ja. Ki akart odabolni magukat? Hát meg le is akart lőni, azt mondta, hogy ha megmozdunk, akkor megöl minket. A kis rabolt minket, ellopta a nyakláncainkat. Igen, meg a biliárdákomat. Jézus. Földök, nézze csak mit találtam. Mi történt, lobitás? Semmi sem történt végül is. Érted? El akarták vinni a nagymamámnak a nyakláncát, én meg... Milyen nagymamám nyakláncát? Itt volt valami nyaklánc. Az én nyakláncom, miről beszélsz, te dagi? Na, 200 évig az ír emberek meg sem mertek szólalni. Na nézz oda, érted? Na, csöndbe, most a nagyfiúk beszélnek. Jól van, inasaid, töltsétek meg a cigit. Nyugodjál meg. Töltsen a cigit. Be, vigyük be. De... Tudom, minden rendben van. Tomozó úr, elnézést. Nem tudom, hogy hívják magát, mert már nem nagyon néztem csak a jelvényben. Városi József. Csumizlakvárosi. Figyelj már. Ja, a mamámtól kaptam a fuxokat, érted? Kurvára kérd már el tőle vissza. Ott van a zsebébe. Meg a biliárd bizonyíték. A biliárd bizonyíték. Igen, az is van a nyakláncok is.
A gyakrác nem az itt. Ja, tedd már ki a zsebedből, tedd magadra, neked hol állna egy ilyen, érted? Majd jön a nyomozó irodába és vissza fog kapni, merre van a nyomozó iroda? A lefoglalt garázs mellett. Milyen lefoglalt garázs? Hát, lefoglalt a városi park vagyok. Mellett, ahova bevontatják a kioszba parkoló járműveket. Rendben, Dagi, ott leszünk, érted? Vagyis a főnök. Rendben, Feka. Akarom mondani, uram. Azt miért van egy banán a pólóján, Dagi? Mert számítottam rá, hogy megjelentek. Na, értem. Na most de véged van, látok. Érted? Érted? Véged van, izé. Uram, jönnek vagy be. Haj meg, Dagat. Válasz József nyomozó vagyok. El tudnám mondani, hogy mi történt? Polali, hol a faszom? Pingom sincs, hogy mi történt. Nem hallottam csak be semmit. A fegyveres volt a műhelyben. Micsoda? Igen. Kussolj már, mert lenyomom a fegyveremet a torkodat. Fegyveres lablás. Kurvára maradjál egy helybe, érted? Én arról nem tudok. Hát semmit, az úriember bejött, és hát melyikről lenne szó? A tombítás. Figyelj, mert mi van ott a szállba, az a macskámnak a szemet, kínai geci. Ennyit tudok róla, megcsináltam. Aztán nem tudom, kimentek. Megettél a macskámat? Nem tudsz beszélgetni. Ennyit tudok. Köszönöm szépen. Nézem, hogy most jöttem ki, hogy most mi folyik itt. Hol van a kettő ember, meg mi nem fizettek. A dákomat vissza kell adja a kis Dagina. Melyik kettő? Meg a fókszaimat is, hát akik most elfogtak, hogy Tóbiás nem fizetek. Haj meg. Aki most bénysben van. Mennyivel tartozik? 200 euróval. Jaja. A mamádnak meg jó lenne visszaszolgáltatnád ezt, ezt a szemüveget, érted? Fotóbb interemben van, hogy... Ez a Lee? Meg pillanat. Hogy fizessem ki. Viszontlátásra. Rendben, köszönöm. És kérdés, Csiával mi lesz? Hát ha gondolja, parkoljon vele aljébb, majd biztos visszajön a kihallgatás után. Rendben. Köszönöm. Ezt menjünk meg. Menjünk városi magukat, akkor kövessük, merre is menjünk? Lendben. Hol a kocsi? Li, miért nem hozod a kocsimat? Hozz a kocsit, nem tudom. Nem siessünk. Menjél már, pajti, hozd a kocsit. Ide beülhetek? Hát végül is igen. Akkor merre van, mert akkor követjük magukat. Hát a követ, akkor minek mondja be, hogy merre van? Akkor várjon meg. Már na, elnézést kérek itt a spanyol, meg kicsit, hogy is mondjam, kicsit analfabéták. Hát semmi baj. Menző Old Spice, tus fürdőm, most érzek. Nem, nyivel. Nyivel? Nem rossz. A barátjának megvan a telefonszáma? Hát nekem meg, neked nem tudom. Bármit magának megvan? Nem menstruálok. Tudom nekik itt a GPS-eket. Nagyon jó az a Verda. Kényelmes. Hova is most? A nyomozó irodába. Nyomozó irodába, remek. Na, az ott van a rendőrségen, nem? Nem. Nem. Névre? Szerintem Balog valami. Ezek a spanyaim.
Ah, itt van a nyomozó iroda. Nem is tudtam. Balog, ti... Mely előre húzod az ülést, hogy beülhessek? Vagy is kiszállhassak? Hát jobb oldalt van a kar. Ah. Várj, jövök. Ah, király. Ez nekem megy a Minecraft? Kell menni a rajta, igen. Nemrég lett felújítva minden, nagyon jó hozzá kérdem. Ja, bocsánat. Az előbb azt mondta a város József, hogy fut rajta a Minecraft, csak ő nem töltetek. Ja. Ha még egyszer hozzányom, kilakom az irodából, ott a padon üljenek le. Milyen padon? Second itt van egy ott. És valami kávét, hogy valamit kérhet. Két cukorra kérem, város is. Hozza majd be a trombitást. Legyen az álkába. Hozza kávémat? József. Elfogyott sajnos. Nagyon lekezelő ez. Rekeselje bele erről a szerencsétlenségről. És ő lesz. Ajaj. Jó vagy, haverom? Fáradj ki, uram. Meg vagyok, köszönöm. Nagyon jó, fáradjon ki az úr. Persze megjöttünk, mi a helyzet, jöttünk dumázni. Látbár. Jó, megbeszéljük az imén történteket, de jó fejek a srácok, nézzétek meg. Mi történt? Mondjad, hogy egy kis pitkuty. Kérlek, foglalj helyet a fiatal emberek mellé. Ülj, neked elég, ha leülsz, érted, mert összetörik a padló. Látbár. Érted, csak látjuk. Jaj, jó. Nem kell elmondani, ugye, egy... hogyha valaki esetleg valami telefont elővesz ilyenek, tudjátok, a szokásos, na. Ilyes vagyok, meg szomjas, jelentek. A szopás, akkor egyéb. Egy kicsit arrébb kezd valam. Beállt, amikor cíde fölénk az illata, úgymond ilyen szikátolába ide hátlan parkolunk közé. Csak nem tudom, melyik összeállt. Hát, nem tudom. Bálint, én nem tudok leülni, tudod? Nem az, ide fölénk, egyre. Hát, túl kövér vagyok. Megfulladok, ha leülök. Jó, jó szólom, hogy gyere. Gyertek a csép, gyertek, fasz meg! Álljátok fel, kurva gyorsan! Gyerünk, baszom! Gyertek, basz meg! Jó, van, megyek! Fegyverezett rakba, csomóba, tesókám. Várj, várj. Várj, várj. Ülj be a kocsi, vagy ülj be, csi. Már is csak berakadtam a fegyverét, baszol. Á, városi! Kösz. Gyere, üljünk be! Da-da-da-da-da-da. Kücsi! Na-na-na-na-na-na-na-na-na. Szálljátok kifele, kurva gyorsan. De azt mondták, ide üljünk, most mi akarsz? Nem, fogtok mindára, hogy üljünk, hogy bazd meg. Na, menjél oda a másik emelhez, akkor Dagi. Szárpád. Egy ember, rendkettő. Egy ember, kettő, ide beülhet kettő. Menj már a másikba, Dagi, érted? Azt mondták, hogy jöjjek ide. Egy ember jöjjön. Most akkor melyik a helyen? Ide, baszd meg, Dagad! Haladjál! Benni a helyzet valami? Csak, húzok a picsát. Mosan már... Jó? Bármi történik, egyből le leszek urrantva, értem? Mi a helyzet, testvérem? Olyan jó találkozni veletek, baszd meg! Szokásos kalkul van. Á, emberi baszd! Miért fogod rám azt a stukkert, ember? Hát az, hogy nem mozogjál, érted? Csak irány tudom. Anyugi már emberi. Jaj, szóval egy nyugodt vagyok. Idegesnek tűnök, bazzek. Kösz szépen, tesszom. Téged is mi a helyzet veled most? Hallom a szülénál. Egy vigós is, aki vagy. Minden jó. Jó, ma kussoljál már el. Nem látom, hogy beszélgetnek, bazd meg. Ja, figyelj már, haver. Hány kiló vagy egyébként, testvérem? 150. Hú, bazd meg, az vágós újba vagy, basszom ki. Jó, pacsa, te mennyi csirkét teszel ilyenkor meg ilyenek, bazd? Nem nagyon szeretem a csirkét, inkább édes szájú vagyok. Hát látszik azért bele, de kicsit meg van nyúlva, nem baj, tesóm, érted? Ez az élet, érted? Megmutatod, hogy kinek mekkora, nem bazd meg? Egy maradjon, hogy baszok, pattanjatok ki. Pattanjatok ki a faszba. Egy, kettő.
Gyerünk, gyerünk. Jó, már... Nyugi már ember. Hát szóval. Próbálok. Ide. Bazzag, nem látok. Megfordulok. Hallod, Dagi, ezt túlérem, kinyírlak kurvára, érted? Sárga vonalra irányítok rá, szépen ide, úgy csücsenjetek le egy picit. Dumázgatunk, nem kell fosni, bazd, mert mit fostok ennyire? Hát muszájuk volt, tudjátok felvonulni, bazd meg, hogy rohoskodjunk, érted? Hát előlem. Nehéz már felállni, mi az ízületek, mi? Hát annyit kapok levegőt, ha leülök. Ja, bazd, nyomja a tüdődet a sok bél, mi? Igen. Geci, jó gáz lehet. Hogy, te hogy baszhatsz amúgy? El sem tudom képzelni, te sok bél. Hát hanyat fekszek. Mint a csillag forma? Igen. És egy metódus, érted? Az is pacakos, érted? Nem gázos. Egyes. Egyes. Na, mindjárt jönnek a srácok, és akkor megdumázzuk egyébként, hogy mi a helyzet, érted? Mert, ja, mert itt a barátaimnak problémáik voltak, képzeld, az egyikből egy golyót szedtek ki, meg ilyenek, nagyon kellemetlen. Hát de most itt mi miért kellünk? Érted? Nem akarok itt problémát, érted? Azért, hogy békésen megbeszéljük ezt. Békésen. Hát de mi most de miért kellünk én meg itt a spanom, nem értem. Mi te ki a faszom voltatok rossz helyen? Hát ez az, én is ezt kérdem. Te ki a faszom vagy, érted? Csak tanúként hoztuk be őket. Ja, hát akkor elbasztatok. Miatt. A faszomat érte, ez is a köcsök zsekák miatt van, látod? Ja, vigyázzuk a zsekákkal, bazd. Mit spanoltok velük, bazd meg? Hát a zsekákkal, mi is mennénk innen. Nem mentek sehova. Mi a faszom? Azt hiszitek, hogy valami besúgó vagyok? Semmi közöm a dagadhoz, érted? Ja, csak vissza akarom... érdekel. Ja, csak vissza akarom szerezni a kibaszott fukszaimat, érted? Meg a biliárdákomat, érted? Dagad, berántottad a fukszait? De mucut vagy, Geci, kajok, rántottad a fukszait. Jó van, na. Nálad van dagad, én tudtam, sosem lesz olyan jó. Hát jó van, bazd, meg érte dolgozni, érted? Mi jövő vissza? Ez a izé. Bám, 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 bám. Mi a baj? Na, hát semmi különös, érted, volt egy kis probléma, volt egy probléma. Képzeld el, azt a hírt kaptam, hogy a barátaim rapaszt meg itt, képzeld el, így rálőttek. Rá kis kurvára fegyvert fogtak, érted? Körbe vettek ki valamit. Nem baj, érted, semmi bőbb. Figyelj meg ide, te kérlek. Azt mondjad, azt a kibaszott kapára. Ebbi, mondjad csak ezt a faszságot, mi is volt? Gyere csak! Köszönöm, Barbie! Amíg vázunk egyet itt a falon. Torikázz el neki a témákat, érted? Kajak, ne tegész, azt mondjam már. Hát semmi teszik. Jó, oké, az nem a szar. Ők mit rád? Ja, ők voltak, igen. Aztán közeletekben se voltunk, érted? A pirosokhoz mentünk, felkor? Miért baszod bele az orrodat olyanban, ami nem a te dolgod? Semmi között hozzá, érted? Mi az is, akkor lehet, hogy el tudom mondani a legnagyobb tisztelettel, hogy mi történt. Figyelj, ja, szerintem te is hallottad, érted, hogy voltak ilyen lövöldözések. Rohadtul nem rátok lőttünk, meg a közeletekben se voltunk, hanem egy utcával arrébb. Volt. Igen. Igen, most már tudod, tudom. Kurva szar helyen van az az iroda, az milyen érdekes? Amúgy. Nem is értem amúgy, minek kértettek ki, még a végében voltatok. Húsolj már! Jobban, bocsi. Hát én nem tudtam, hogy ti vagytok azok, honnan kellett volna tudnom. De mit szólsz bele? Az a lényeg, hogy mit szólsz bele, mikor semmi között hozzá, és nem rátok lőttünk. Kimész, mikor nagy lövölde van, geci, érted? A bolond vagy? Ez egy nyomozó iroda, muszájak vagyunk kimenni. Dehogy vagy, muszáj, nyomozó vagy, nem egy nyomozó vagy, nem egy fontos vagy. Nem tekes vagy. Nem a izé, maffia főnök vagy. Ez egy nyomozó vagy, baszod, nem rendőr. Hogy lakosság nem volt az utca, hogy a faszomba vérjük? Hája, egy nyomozó vagy ember, mit képzelsz magadról? Hogy látva a szomszédaink, szemben ki a faszt érdekel, baszd meg? A faszt ja, érdekel, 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 hanem nem, inkább nem, a izé, baszd meg, tudtam, hogy másért, izé, mész oda. Nem tudtam, hogy ki vagytok azok. De tök mindegy, hogy ki az, baszd meg, hát a fasztok mész ki, érted? Ja, tök mindegy, hogy ki az, ki a gyerek. Tesó, baszd meg, azt tesszük elsőről a kecibe. Maradjatok meg kusba, hogy nem azt tűnnek kapatod, baszd meg. A civil lakosság védelmére. Kussolj, nem kell segíteni. Úgy néz ki, aki segítségre szorul, bazd meg. Na figyelj már ide, testvérem. Na figyelj, Dagika. Akkor hogy legyen a következő, érted? Mit csináljak veled, bazd meg? Ami történt, megtörtént. Mutasson akkor a faszopom, hogy Csiro általában tudsz minél lejjezni. Sajnálom, vagy tehetném jóvá. Én telibe vágnám, érted? Az állát, érted? Bám, tutira. Csi. Jöp. Szokás. Segítesz? Jöp, persze, miben? Hallója, én el megteszed, hogy elkussoljanak a gecibe, vagy valamit csinálsz velük, azok, hogy nyugodjanak meg. Gyertek, srácok! Na, hozzám kösz. Nem eredtek nyúlni, érte? Kussolj el! Oda mentek, ahol mondom. Csadá! Menjünk. Na. Szóval, hogy tehetném ezt jóvá, nem tudtam, hogy ki vagytok azok.
Semmi baj. Érted? Én nem haragszom. Tudod milyen vagyok, bazd meg? Manó vagyok, nem haragszom. Érted? Aranyos a nevem, én is aranyos vagyok, bazd meg. Szépen pofázzál, hogy mit csináltok mostanában. Amiket de jóvá tudok tenni. A lófaszt, semmit. Nem csináltok semmit? A megbízásokat teljesítünk és ennyi. Uh-huh. És milyen megbízásaitok vannak mostában? A mostanában inkább ilyen átvert fényeknek a feleségeit figyeljük. Ennyi? Semmi komolyabb téma, érted? Valami nyomozás, valami étterem, valami szar után, valami? Semmi. Bazd meg! Geci, ezzel kitöröltem a faszomat. Várjál, nem biztos. Milyen megcsalt férjek, feleséges geciaitek vannak? Valaki van valami polgi, vagy valaki, aki fontos, ha? Nem, semmi komoly ember. Aha. Mondjuk van egy ügy, ami lesz, hogy érdekes. Ugye ide, kabátka. Fekete kabátba. Ne? Húzod a picsába egy kicsit, ha beszélgetek. Most mondták, hogy jöjjek vissza. Jó, én meg azt mondtam, hogy ez olyan, tudom, mint a kormányablakban, hogy mi a geciből össze-vissza küldözgetnek. Na igen, figyelem. Az nagyon idegesítő, azt nem szerettem én se. Ja, fú, geci. Na mi van? Van egy konditerem. Itt Palettóba. Ja, vágasz, ja. Állítólag oda jár egy bűnszervezet. Még nem tudom, hogy kik, de jár oda. Nyugodjatok meg egy kicsit. Igen? Figyelek. Hát, eddig jutottunk eddig. Ennyi? Ez mind? Segautó, rendszám, faszom. Van egy másik. Az meg velünk szemben van. Az egy rendőrségi megbízás. Na, igen. Letek szemben ott a parkol a foglalatos üzé geci mellett? Nem, szemben ott a parkba. Ja, igen. Mi van ott? Mi van? Őket kell figyelnünk állítólag. Fegyveresek meg minden. Viszont a rendőrségnek nincs bizonyítéka, és minket bíztak meg, hogy figyeljük őket. Aha. Az igen. Jó, van, passz meg. Figyelj már. És tényleg van náluk, egyszer voltam bent. Figyelj már, ismerd azt a két csávot, akik ott vannak? Most ki láttam őket fasz? Ma először, nem tudom kik ezek. Biztos. Hát biztos, még a nevüket sem biztos, tudom. Biztos? Tuti biztos. Hát én biztosabb semmi sincs. Csak hát jó, van azt hittem valami ízem, közeli vagyok is nyomozok, vagy valami. Nem, tanúként hoztuk be őket, a lombítást le akarta őket lőni. Azt mondta az a zöld inges, hogy ízé simán lesz tudná, érted? Itt előttem léve. Az nem lenne jó. Azt valóban nem, figyelj csak ide. Lehet, hogy ez a dagad geci még jó jöhet nekünk egyébként. Azt mondod? Ja. Igen, viszont figyelj dagad. Figyelj dagad. Bánópénzt kell fizessél egyébként, Ibizának. Mennyit? Hát mennyit ő mond? Egy tízest. Hát tudok adni ötöt. Most rögtön? 5000-es kedvezmény, ez van cashbe? Most rögtön egy ezlest. Akkor ez már egy hatos lesz. Így van. Tartozom még utána 5 rongyal neki. Az 1000-es patin csodát neki, bazd meg. Rakd már le a kibaszott kezedet. Dagadt. Tessék. Jó, a következő ilyennél, hogyha esetleg van problémánk lesz egymás között, akkor azt a kibazott nyomozóirodát porigra rakom, érted? Veletek együtt a gecibe. Megértettük egymást? Igen. És nem úszod meg ilyen kibaszott olcsón. Rendben. Jó, két faszkalappal meg figyelj, nem tudom mi a faszok azok. Jó? Na jó legyél. Rendben. Sziasztok! Csunksz, tesi! Menjetek is ide, még amíg szépen mondom, addig nagyon sietek eltűnni innen. Fogd be a szád a Dagi, érted? Összeszartad, meg kugyoztad magadat, ki előtt teszed magad. Dehogy is. Megvoltak. Ja, megvoltak, de... Mi a fasz lövöldöző csajokra? Tesó. Mert honnan tudtam volna, hogy ez egy csaj?
Ezt ki ne találd már, érted? 500 méterről észreveszem ezt a csajt. Kurva jó segge van, érted? Mi a faszomról beszélsz? Kocsiba volt. Ja. Faszom, érted? Azt mondták, hogy meg fognak erőszakolni téged. Sziasztok! Körbe? Elloboltak az irodából. És... Mondjuk ez is durva, hogy egy nyomozó irodában csak betörhettek, érted? Engedték meg átulam. Figyelj meg, Dani! Melegedtek! Tudja, hol van most? Mindjárt nyakon be, érted? Hozzá beszélni, igen, mindjárt küldök egy helyzet megosztást. Állíts már meg, de ezt kinek, mert bárunk kihallgat. Kicsit komolyan bakkal. Nem tudja leélni. Hol a tisztelet? Figyelj ide, Dagi! Mi van? Ha láttam, hogy kurvára lenéznek itt téged az emberek. Tudod, miért van ez? Ilyen faszom nyakba akasztókkal szaladgáltuk, meg fegyvereket fogtuk, érted? Ilyen fekákra, mint én is vagyok, érted? Én most szabadulok. Te már csak tudod, nagyon szükségem van a tanácsaidra. Tesó, nem biztos, hogy innen még elmész két lábon. Forduljál meg azt a... Hol a tiszteled, József? Na ide figyelj! Éppen nagy üzletet akarok neked ajánlani, érted, Dagi? Ugyan, mit? Ja, én... Tudod, miért szabadultam? Húsz évet kérünk, kaptam, most csak két évet kellett leüljek. Hová is befutott, egy két másodperc alatt? Itt van, itt van, a telefonodat nyomkodott, vagy ide figyelsz rám? Vagy mi a fasz van veled, Dagi? Elmondod, mit szeretnél, vagy még itt beszélsz össze-vissza? Te valami kispályás kis hülye gyerek, hogy érted? Pedig hoztam volna neked a komoly információkat, de akkor érted? Kis szarházi vagy, gyere, menjünk majd, érted? Pedig érted? Ennek mintát hoztam volna, érted? Komoly. Komoly sztorikkal. Erre össze-vissza magyarál. Régen, mikor jártam focizni, ilyen U7-be, akkor az egyik gyerek ki az apja, és utána... Megosztottam a helyzetemet, hogy hol laktak ki. Dagi, térjünk a lényegre. Mennyit ér meg neked, hogy ezek az emberek béké hagyjanak téged? Mert el tudom intézni. Ja, a faszomat tudod te elintézni, a nadrágodat. Most is olyan volt az ember, mint egy... olyan voltam most is, mint egy elrugott könyörögtél, érte? Ott könyörögtél neki. Most jön, mit nézel? Meg tudom oldani a problémáimat. Ja, látszik, Dagi. Látban. Hívtál már kocsit, mert kurvára nincsen kedvem gyalogolni. Hívtam. Mióta vagy ilyen beszari, Józsikám? Én nem vagyok beszari. Ja. Jó, kurvára. Szerintem azt hitték, hogy valami óvodással beszélnek. Ott könyörögt, érte? Ez taktikai könyörgés volt. Taktikailag, érted? Így, hogy az utcán kurvára ki fognak nyírni. Megalázkodsz, érted? Bevitték a parkológerésbe? Igen. Puhány vagy, Dagi. Igen. Mi történt? Bejöttek fegyverre, aztán elvittek. De a két őröt is? Őt is elvitték, igen. De mit akartak? Ragnófszikről jöttek a lövöldözés miatt. Hogy tudni akarták, hogy mi történt? Hát igen, és hogy fizessek bánót. Bámot? Bánó. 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 Elhisszük. Ott egy helikopter. Igen, valóban. De mit csinálni? Mit csinálni egy helikopter? Jó van, nekem erre kurvára nincsen időm, csak adjátok vissza a biliárdákomat, meg a fuchsfémat. Jó, mert egy másodperc múlva visszakapod. Jó napot! Jó napot kívánok! Minden lehet bár? Király Tamás, hadd megy az ORF-kától. Jól van az úr. Igen, mindenben van. Hát az eltűnését jelentették, uram.
Igen, most engedtek szabadon. Igen, most hoztam el, nagyjából egy sarok, két sarokjára vitték el a parkolóbarásba, ami ott van a hídben lett. Ebben az irányban, gondolom, tudja melyik az. Oké, és... Hát megírjuk a papírokat, a jelentéseket is át fogjuk adni önöknek. Jó. Jó. Beazonosítottam az elkövetőt. Ja, igen? Igen. Aha. Jó, de akkor magának nem esett bántódása. Nem. Jó, hát nem, mert ő majdnem leszopta őket. Majdnem leszopta őket. Hogy mivel? Azzal félelítettem őket. Jó, rendben. Elintéztem. Máskor ja. Szóljanak már, jó, hogy csöndösenek már a szászétre, hogy meg lett az úgy, hogy majdnem megöljék. Bocsánat, most került, ebben a pillanatban került el őket. Tudom, csak... Nekem kellett telefonálni, csak azért mondom. Telefonálni? Így van. Nem hívott fel minket. De bejelentőbe beszéltem. Na, minket ő mikor visznek vissza valahova? Bárbevárosba? Most, akkor majd visszük a papírmunkát. Rebben, azon a tervége beszélek. Köszönöm, hogy jöttek. Nem kell, jön értem a kollégát. Rebben, viszont az első. Kibaszott ér. De jó, fekk. Magányok is. Padról, meg egy kis papírmunkával el tudják ezt intézni. Amatőrök, érte? Gyere, menjünk. Ott van bent a kocsim a parkolóban, meg ja, a biliárdákon szadják vissza. Hol a lé? Nem tudom, hol a lé. Ott áll bent a kocsi, nézed csak. Most hol lemettük, akkor én itt előről megyek. Van itt kocsitok? Ja, ott állok bent. Hát akkor nem állsz ki vele? Ami álljak ki majd, hogyha megyek. Meg hogyha visszadod a dákommal. Nagy nyomozók vagytok, látszik rajtatok, érted? Bejönnek egy kibaszott nyomozó irodába, kék a faszom, érted? Max minden nélkül, kibaszottú szét van kamerázva minden. Heh, itt voltak ezek amatőrök. József, egy kicsit mondhatna róluk egy kicsit többet? Mi lett a klombitással? Lent van, kihallgatják éppen. Á, rendben. A lesz szembesítés, hogy valami? Vagy a dákomat már visszavettétek tőle? Hozzam a biliárdjákaját, itt van. Rendben. Én is lemehetek oda? Nem. A padon foglaljó helyek. Passzom se ül a padon. Jó, itt a biliárdjákaját. Na, ideje volt. És a fuchsiaim? Még... Hát ugye éppen elrablás volt, ugye? Milyen elrablás? Hát magukat elrablás. Nem csináltál semmit, érted? Nem csináltál semmit. Én nekem kellett bevédjem a főnöködnek a seggét, érted? Nekem talán volt lehetőségem? Ja, mindannyiótok, hogy futottatok oda hátra. Beszari népség vagytok, érted? Nálunk nem ez van, hogyha testvériség van, akkor mindannyian bajba vagyunk. Innen végignéztem, érted? Minket kibaszottú fegyveresek, ti meg szaladgáltatok ki ott hátul. Nagy genszterek vagytok. Szép munka volt, szép munka volt. Gyönyörű munka. Ezt én is így csináltam volna. Azt tudjuk. Főnök? Igen? Lombitás beeszett az asztal alá is. Te jól van, jöjjön, vigyél el az autóját, ezt megyél ugye. Micsodámat vigyem el? Az autóját. Jaja, a fuchsia. Mentőre van szükség? Hát szerintem nem. Olyan... Vegy észre. Big pack hozzan. Lej főkép. Jár a taps, meg a kex. Nagy nyomozók vagytok. Nem tudom, akár hogy nézem, itt nincs az asztalat ember. De itt nincs senki. Lobbitás! Nem hiszem, hogy elbújt volna a falba. Ó, sziasztok! Szívem, köszönöm a rédet! Szavastok! Nincs itt a klombitás? Hát nincs. Hova lett? Honnan beszélgettünk, összeesett. Álommeló, mi? Hát... Hát nincs vele bajom, csak ilyen idiótákkal, mint akit ott levittünk. Ja, az is idióta.
Na jó van, megírom a jelentést, aztán dolgozok. Rendben, főnök. Sziasztok. Viszlát. Viszlát. Na, srácok. Tomára ennyi. Hoppá. Jó napot! Na, megyek csak ki nyugodtan. Itt vannak van. A többiek. Kurva álmos vagyok. Holnap péntek, holnap tovább tart. Úgyhogy... most megyek, elrakom magam. Köszi, hogy itt voltatok. Köszi a támogatást. Előkelítettem, főnök! Holnap, holnap nyomunk egy kicsit hosszabbat, jó? Most pedig átmegyünk Typo-hoz. Aki ott van, az ott van. Aki nem, annak jó szórakozást. Aki pedig megy aludni, annak jó éjszakát. Holnap szerintem nyomunk egy hosszabb streamet. Vegyes stream lesz. Úgyhogy jó éjszakát, szevasztok, csumika. Holnap Tali. Yo, if you don't already know, this song right here is called Tommy T. The man them are here to take over. You already know the fucking vibes. Come on now, you know what I'm saying? Don't know about me, I'm Tommy T. Man was legit at the start, but back in the ends, I'm a real OG. And I was broke for a while, had to sell some fish, I was out at sea. Then I ran into the G's, now making money moves properly. Yo, don't know about me, I'm keeping it real. Golden boy in the building, educate all of them man on drill. I was on stage and I had that still. My team's got serious members, and if they shoot, they aim to kill. On stage trying to cash out.